Na sziasztok, srácok és lányok, itt vagyunk egy új videóban, és ebben a mai videóban nem más lesz, mint hogy ki fogjuk próbálni azt, hogy minden másodperccel egyre nagyobbak és nagyobbak leszünk, sőt minden lépéssel is nagyobbak leszünk. Szóval ezeket kell igazából majd átugrálgatni, és úgy fogunk tudni nyerni. De először ugye csak menni kell. Hát ez egy nagyobb chilles játék, tehát hogy itt... Ó, vigyük ezt az obbit, aki tudjuk. Nem tudjuk kivinni, jó? De nyilván Robuxért tudsz upgrade-et venni, meg double, double your size. Szóval ez is ilyen Robuxos játék, tehát egy crazy jump upgrade. Ezzel meg tudod így dobni magadat. Tehát figyelj. Yes. Jó van. Megvegyem. Megveszem a videó kedvéért. Megveszem még ezt, és utána ennyi. Ez nem működik. Ezt komoly kidobtam. De ennyi Robuxot, ja Istenem. De legalább most már így gyorsabb vagy. Most már csak nagyobbak kell lenni, és miért van mindig, hogy donételjek? Én nem akarok donételni. Igaz, van Robuxom, de nem akarok donételni. Szóval már 4 Robuxot elküldöttünk erre a videóra, ami ahhoz képest nem is sok, de ahhoz képest, hogy azt nézzük, hogy 2 használtam, 2 meg kidobtam az ablakon. Szóval így nagyon nincs értelme. Igen, 52, 56 Robuxom volt, szóval levont 4-et, és 2-re nem is tudtam használni semmit. Szóval köszönöm szépen Roblox játék, meg upgrade-ek. De nekem van már 15 kupám. Akkor azt be tudom váltani 50 upgrade-re? De most miért nem tudok bemenni? Az igen, meg is halt az egész. Hát így szuper. Megint. És bejönnek az ilyen giganagy emberek, és már egyből mínusz. Tehát egy kimész az egészből. Legalább már el tudod ugrálni ezeket az izéket. Így. Jó, azt köszönöm szépen. Nem tudom, hogy az 5K megírja. Hát persze, hogy megírja, hát utána megyek oda, veszem meg. De menjem még, ha végre. Már 900. De és visz el! Jézusom! Mi ez a játék? Mi ez a játék? Nézd meg, belemész, és a hegyomlások elvesznek. Legalább már ki tudjuk vinni ezt az obbit. 500-ért? 500-ért? Dehogy is. Nézd meg. Megyek tovább. Ami előtt valaki azt akarja mondani, hogy rossz parkőrös vagyok, csak azt próbáljon már ki így játszani. Mert lehet, hogy picit nehéz. Jó, még tovább lehet vinni 1 millió. Nem tudom, én nem tudok elugrani. Jó. Akkor menjünk még olyat. Olyan ugrálósat. De mondjuk nem tudok nagyra ugrani, mert jó, mondjuk ezt átlépem. Nem fizetek. Francokat fogok én fizetni. Na, Istenem. Szerintem mindent elmond a skinem, hogy mennyire unalmas ez a játék, és hogy mennyire idegesít, hogy a sok kis gyerek nem érti, hogy nem kéne lelökni engem folyton. Nem lehet így eljönni, és akkor jobb. Sajnos nem már barrier van. No, inkább még az 5K-ba. De már félmillió 600, jó? Mindjárt meg lesz a... Igen, ugrás. 1 millió. 1 millió megvan ennyi. 1 millió strength. De innen már nem lehet tovább menni.
Aha, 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 aha. Tovább megyek a fején. Eddig tudtam. Tovább menni a fején, és nézd meg, rajtam ugrál, az én fejemen ugrálgat. Sokkal nagyobb. De miért? Miért? Miért éri meg az valakinek, hogy az én fejemen felugráljon? Belemenjek a 100 000-be? Hát mondjuk már az is jó. De megint a tumultus. Egyszerre jön mindenki. Jó, 3 millió. 6 millió, 7 millió. Ez már olyan hozzá, mint hogyha valami nagyon kicsi valami lenne. Eljutottam megint a 100 000-hez, de innen meg sehogy tovább. Igen, a fejem kilátszik, és ennyi. Jézusom. 18 millió, 19, 20 millió. Jézusom. Ne, de ne rajtam ugráljon már! Itt maradok. De ne. Nem megyek bele a 100 000-be. Oh, oh, thank you so much. Bárki is vagy ember. Ha? Jó, megvan a 15 millió. Most kell menni. Jó, én azt inkább hagyom. Na azért nagyot tudtam ugrani. Az ilyeneket átugrálom már simába. Na, na itt akadt meg a konkurencia. Itt már nem. Itt már nem. De ilyen 80 milliókat, 80 billiókat, és belelökött. De így is mindjárt meg vagyok 1 billió, ezt mondom. Ez 9 Robux, persze nem fogom én azért befizetni. Most játszok ezzel a játékkal, megkérdezem majd tőletek, hogy szeretnétek-e még folytatást ebből látni. Ha igen, akkor iratkozzatok fel. Szóval, ja, jönnek már. Jöjj, gyere, jaj, fejeden akarok ugrálni. Ez picit furán hangzott, de igen, valaki fején akarom átugrani ezt a dolgot. Szerintem, hogy ez 10 billiónál biztos, hogy át lehet már ugrani. Mondjuk meg lesz a 10 billió, akkor érjünk el nagyobb célt, vagy szerintem érjünk el nagyobb célt, mert így már ez könnyű. Belement két. Próbált volna tovább, mert ennyi, 10 billió, 10 billió, 10 billió, 10 billió. 10 billió, 10 billió, ennyi. 11 billió, majdnem mondtam volna valamit, hogy át fogom még menni a 15 billió, de hát sajnos nem. 15 billióba? Ne, és alig kaptam valamit, érted? Alig kaptam valamit. Jó, ennyi, szuper. Most járok 1 billió, 2 billió. 2 billió. Most ez szépen lassan megy felfele megy, úgy. Ugrás. Nem ugrik át, miért nem? Ugorjál már. Jó, megint itt vagyunk, hogy 2 millió. Tehát, hogy itt vagyunk, hogy 2 millió, és nem tudunk semmit csinálni, mert vagy mindenki elment már, ott van megint a tömegverekedés. Ott van, tömegverekedés, majd bekarikázom a vágáskal. Na, igen. Szóval, ja, nem tudom tovább menni. Most várjunk egy picit, hogy bemenjünk, vagy se. Vagy bemenjünk 2 millióba. De már megvan a 11 billió is. Jó, most kacok, nem tudom, megvárjam, vagy sem. Szerintem most már nem fognak jönni. De azt már át kéne tudnom ugrani. Mert ez a jump boost már semmiben nem segít. Az a baj. Szerintem semmiben nem segítene, mert egy nagy scam az egész. Várja, valaki jön.
át kéne mennem, hogy segítsek neki. De ezek a sok Robuxos így ide van rakva, teleport, shop, ennyit vegyél, annyit vegyél, amennyit vegyél. Az komoly. 99% off, és csak egy Robuxba kerül a 250 000, de a 4500 meg 3-ba. Egy Robux. Jó, csak azért megveszem a videó kedvéért. Nem megyek, megpróbálok nem belemenni sem. Ez most lehúzott. Ez nem is csinált semmit. Megvettem, és nem csinált semmit. Na jó, van, akkor köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, nyomjatok a lájkot és iratkozzatok fel. És találkozunk a következőkor. Én algítókos voltam, azért hagyom abba a videót, mert lehúztak, konkrétan kétszer is próbálkoztam venni dolgokat, és lehúztak. Szóval ezért nem ér meg ezzel a játékkal játszani. Szóval én algítókos voltam. Nagy sőn mindenkinek, és sziasztok! Na, hali!